Üdv mindenkinek, Matuska vagyok, és most a közös sorozatfordítás egy alternatíváját mutatnám be. Erre például az esetemben a ROG, más néven Bűnös utakon címre hallgató 2013 óta műsoron lévő amerikai-kanadai beépülős drámasorozat. Evelyn nevű fordítótársammal készítjük ezeket a magyar verziókat, és önkényesen magamra vállaltam a domináns fél szerepét ebben az együttműködésben. Talán nem szolgál mindenki számára újdonságként, de a feliratok táblákból állnak, amelyek a képernyőn egyszerre megjelenő szöveget jelentik. Ezek egyenlő felosztása után kezdődik meg külön a fordítási munka, amely végeztével a teljes magyar felirat általam átnézésre, javításra és összefésülésre kerül. Evelyn részemhez fűzött kritikáit szívesen veszem, de az ő felében szükség esetén saját felelősségre változtatásokat végzek, amelyek már a publikált verzió részei lesznek. Szigorú vagyok a sorozat tekintetében, mert mondhatni szívügyem a széria. Köszönöm a figyelmet, és az évadpak legyen veletek!